szerencsét! Lapos föld hívünk, Balaton tagadó. Egy sor mellett beszélhetünk róluk is, de most inkább térjünk át komolyabb témákra. Üdvözöllek benneteket a Mendőműhely bemutatkozó videójában. Mi vagyunk a kollégium fő túraszervezői, a sziklakert adományozói és a fenntartható fejlődés diktátorai. Műhelyünkbe várunk minden geoszakirányos hallgatót. Jó, de ti mit is csináltok a műhelyben? A kérdés nagyon jó. Oktatóink heti rendszerességgel tartanak kurzusokat nekünk az alábbi témákban. Extraterresztikus vulkanizmus, alföldi települések morfológiája és geológiai terepi ismeretek a földrajzoktatásban. Ezen kívül számos terepgyakorlatra várunk titeket szerintem Magyarországon belül, és reményeink szerint a határokon kívül is. A műhely tagjai bevezetnek minket a tudományos életben. Segítenek nekünk kutatási témát találni, erre nagyon jó lehetőséget adnak mindig a terepgyakorlatok, amelyek az ország távoli pontjába is elvisznek minket. Ezeken azért könnyű témát találni, hogy sok aktuális, érdekes problémával, helyzettel találkozunk, nem csupán az tananyagot hallgatjuk az egyetemen. A műhelyünk egy kőzetgyűjteménnyel is rendelkezik, amelyben mindhárom kőzetcsoportból vannak példányok, és ezeket pedig a műhely tagjai adományozták. Emellett nagy könyvtárral is rendelkezünk, amelyben mind régi, mind pedig új darabok megtalálhatóak, és ezeket a műhely tagjai szabadon kölcsönözhetik. Köszönjük, hogy végignézted a videónkat, reméljük felkeltette az érdeklődésedet. Amennyiben további kérdéseid vannak, keresd fel az alábbi weboldalakat, vagy keresd minket e-mailben is, és reméljük, hogy találkozunk a felvételin augusztusban.